November első 2 napja az emlékezés ünnepe. Minden szentek és halottak napja. Ez az a 2 nap, amikor halottaikra emlékező emberekkel telnek meg a temetők. A gyertyák lobogó, pislákoló lángja különös hangulatot varázsol a temetőkbe, és bennünk, szeretteinkre emlékező emberekbe is. A természet is ezt tükrözi, a lehullott, száraz avar zizegése, az ágakról a földre lassan mélybeszálló, nesztelen koppanással földet érő, elszáradt falevelek is az elmúlást juttatják eszünkbe. A temetőkben járva meg annyi virággal, koszorúval emlékezünk azokra, akik már nincsenek közöttünk. Fénybe borulnak ilyenkor a máskor sötét temetők, ahol az elhunytak már örök álmukat alusszák. Megrebbenő gyertyafény idézi fel az elmúlás gondolatát, az emlékeket. A sírokra, fejfákra nézve mi, élők, elgondolkozunk az elmulasztott pillanatokon is, a ki nem mondott gondolatokon, melyeket már soha nem tudunk pótolni. De felidéződnek a boldog pillanatok, a szép emlékek is, melyeket a szeretett, elvesztett személlyel éltünk át. Tudva, hogy eltávozott halottainkkal már nem lehetünk együtt, az emberben felötlik az elmúlás, a minden véget ér egyszer fájó gondolata. A feltört emlékek nyomán elmorzsolunk egy-egy könycseppet a szemünk sarkában, szembenézve az elmúlással, az emberi élet végességével. A lassan leszálló sötétségben, a temetőben, melyet gyertyafény világít ki ilyenkor, a síremlékeken egy név és 2 évszem sűríti magában a létet és az elmúlást, egy emberi életet. De bennünk az élők, az emlékezők szívében, lelkében, emlékeiben és gondolataiban tovább élnek eltávozott szeretteink. Így kapcsolódik össze múlt és jelen, és a jövő. Lombokon, folyóvíz tükrén az ősz felragyog. Hangzanak újra a szélben rég elszállt dallamok. Hallgatták, akik ma holtak. Nagy fák alatt pohárral kezükben nevettek, egymásra néztek merészen, a szemük csillogott, és zene szólt a régi kertben. Most rájuk gondolok. Csak a jók mennek el, ők hagynak el, mit ők hoztak el, ők viszik el, ez nem tűnik fel, míg együtt vagyunk, de a jók ünnepén találkozunk. A jók mennek el, ránk száll az ég, ők hagynak el, az álmunk vég, ez nem tűnik fel, míg együtt vagyunk, de a jók ünnepén találkozunk. Szívünk megpihenni tér ott lenn a mélyben, lelkünkre angyalok vigyáznak fenn az égben. Legyen békesség velünk a hosszú úton, és áld meg őket, Istenem, miért múlik el az élet? Miért van az, hogy nincsen vissza?